tisztelt vendégségek, kérem szépen, legyenek szívesek felállni egy pohár ital itt az asztal mellett. Ott a lakozának, hogy pohárt emelve áldomást mondának. Fiúnokának az fő tartozása, hogy hasonlót tegyen, ha vagyon vígsága. Megteszem ezen ősi tisztességemet, és Nászagyoramék bölcs engedelmével felköszöntésemet eképpen kezdem meg. Áldjuk az Úr Istentől szent kegyelméért, hogy ezen szent esküvőjen szépen véget ér. Tetézze az új párt égi kegyével, és áldja meg figyüket számosó gyermekkel. Az örömatya, két örömanyával, éljenek sok örömet az unokákkal. Nászagyoramék ők szívességükért, nyerjenek Istentől égi és földi bért. A többi érdemes vendégek mindnyájan éljenek a földön, öröm és vígságban. Éljen az új párt! Egészségetekre! Éljenek soká! Tisztelt ifjúpár, kedves ünneplők, kedves vendégek! Az egyik legszebb szerelmes dallam virágének következik most. E dallam így kezdődik, megkötöm lovamat. Kedves vendégeink, énekeljük el a himnuszunkat vacsoránk előtt.
mondást mondj el